Tessék? Nagyon izgulok. Nem baj, azért nyomd a lábod a zenére, és akkor nem veszi észre senki. Úristen, most megyünk? Majd nem sokára, igen. Na figyelj. Csacsa. Tessék, ne toljál. Kiabáljál, integes ránk, és kiabáljál nagyot. Kiabálj. Lehet kiabálni, Kitty baby. Meg mosolyogni. Jó? Nem. De. Figyelj. Figyelj. Figyelj, baby. Figyelj. Most? Bye bye, megyünk. Rendben van minden? Ez nagyon jó! De mutasd a kamerába! Na jó volt? Hihetetlen jó! Ugye? Ugye mondtam, hogy megyünk még egyszer? Ugye mondtam, hogy megyünk? Gyere, pacsi! Na, meg volt? Jó volt? Ez... Na, baby, jó volt? Sikítottam, mint az állat! Lehet integetni, majd visszanézheted, hogy hogy sikítottál. Most teljesen lenged? Aha, persze. Most már engedd lefelé, csak ennyi, hogy le kell engednie. Úgyhogy kész. Nagyon jó! Megyünk még egyszer. Megyünk még egyszer. Úristen! És mikor hirtelen fölvisz. Megyünk még egyszer. Ez nagyon jó! Ugye milyen jó volt? Nagyon! Isten! Jaj, ne! Figyelj! Jaj! Figyelj! Oda bele, figyelj! Most fogj! Kapaszkodj! Kapaszkodj, figyelj! Mindjárt mondja, hogy bye-bye, és akkor megyünk. Figyelj oda, mit mond. Figyelj! Oda bele! Ott vagyok! Figyelj! Bye-bye! Ez most durva! Ez nagyon jó! Integetett megint a kamerába! De milyen jó! Hú, ez nagyon jó! Ugye milyen király? Gyere, pacsi! Beültem! És tényleg beültem bele! És megvolt! De a második az durvább volt, mint az első. Ugye? És milyen jó volt? Jetzt 2 Minuten, jetzt machen wir mal fertig.